Halomházban. Úgy született hajdan a vers az ujjam alatt, ahogy az Úr alkothatott, valami szárnyas, fényes, páncélos, ízelt bogarat. Úgy született később az ajkamon, mint a trombita hang, mint a trombita hang katonák szomjas, cserepes ajkain. De ma már oly halkan, elfolyva, remegve jön. Mint beesett szemek gödreiben, remegve fölcsillan a könyv. Nem magamért sírok én. Testvérem van millió, és a legtöbb oly szegény, még álmából sem ismeri, ami jó. Kalibát ácsolna magának az erdőn, de tilos a fa. És örül, ha egy nagy skatujás házban jut neki egy városi zord kis skatuja. És örül, hogy ha nem bírja már, s minden összetört, átléphet az udvari erkély rácsán, s magához rántja jó anyja a föld. Szomorú világ ez, s a vers oly riadva muzsikál, mint cigány a síralomházban. Hes, hesti sok verdeső, zümmögő, fényes bogár. Ha holtakat nem ébreszt, mit ér a trombita szó? Csak a könny, csak a könny, csak a könny húj, s nem kérdi, mire jó. Köszönöm szépen.